következő mesét Edith küldi neked a K&H Gyógyvarázs Mesedoktorok programon keresztül. Gyógyulj meg minél hamarabb! A pelikán madár. Élt egyszer egy király. Ennek a királynak az egyik szeme sírt, a másik meg nevetett. Volt neki egy gyönyörűségesen szép leánya. Azt mondja ez a szép leány. Édesapám, én úgy furcsálom a maga szemét. Mondja már meg, drága jó édesapám, hogy miért sír az egyik szeme, és miért nevet a másik. Hely, édes lányom, sokan megkérdezték már ezt, de senkinek meg nem mondtam. Mondja meg nekem, lelkem, drága jó édesapám. Olyan szépen kérte az édesapját, hogy az megmondta. Édes lányom, volt én nekem egy pelikán madaram. Míg annak az énekét hallottam, nem öregettem, nem volt se búm, se bánatom. De ez a pelikán madár úgy eltűnt, mintha a föld nyelte volna el. Bejártam érte rengeteg országot, szinte az egész világot, de sehol senki nem tudott a madárról, ezért sír az egyik szemem. A másik meg azért nevet, mert bejártam nagyon sok országot, de hozzád hasonló szép lányt sehol nem láttam. Noha nem látott édesapám, nem is megyek én addig férjhez, míg édesapámnak elé nem hozzák a pelikán madarát. Jaj, édes lányom, mondj le róla, mert vén lány maradsz. Nem bánom én, édesapám, amit mondtam, megmondtam. Kiirdette hát a király, hogy annak adja a lányát, aki visszahozza a szépen éneklő pelikán madarát. Szerencsét is próbáltak királyfiak hercegek százával, bejártak 2-3 országot, érdeklődtek, de sehol nem találták a pelikán madarat, üres kézzel jöttek vissza. Búsult a szegény király, nagyon búsult. No, ugye mondtam, édes lányom, hogy vén lány maradsz, kár volt elmondani a titkomat. Mindegy, édesapám, míg elé nem kerül a madár, én bizony nem megyek férjhez. A királyi udvarba dolgozott egy nagyon szép legény. Egyet gondolt, bepakolt a tarisznyájába kenyeret, szalonnát, azzal útnak indult. Ment, mendegélt, majd beért egy rengeteg erdőbe. Ott összetalálkozott egy ősz öregemberrel. Azt mondja az öregember. Édes fiam, az Isten nevébe, adjál egy darab kenyeret. Adok én jó szívvel, édes öregapám, még szalonnát is. Kibontotta a tarisznyáját a szép legény, letelepettek egy tőkére, együtt kenyereztek, szalonnáztak. Csak megszólalt közben az öregember. No, édes fiam, tudom én, mi áradba vagy. Te a pelikán madarat keresed. Hely, de sok királyfiak, hercegek elhaladtak már ezen az úton. Kértem tőlük is egy darab kenyeret, de csak rúgtak felé. Egy se adott egy falást se. De vissza is jöttek pelikán madár nélkül. De téged, édes fiam, a jóságodért útba igazítalak. Úgy tudd meg, hogy az a pelikán madár az óperenciás tengeren túl van. Csak hát így gyalogszerrel oda nem jut. Ha a lábad térdig elkoptatod, akkor se. Olyan csikó kéne neked, amelyik sárkány tejet szopott. Ó, édes öregapám, honnan vegyek én olyat? Itt ennek a nagy erdőnek a túlsó aljába van egy házikó. Abba lakik egy vén boszorkányasszony. Annak van ilyen csikója. Menj el oda, kérd el szép szavakkal. Jól van, édes öregapám, és Isten fizesse meg, már megyek is. Ment a szegény legény, ment, meg is találta a kis házikót. Beköszönt. Adjon Isten jó napot, édes öreganyám! Szerencsét, hogy öreganyának szólítottál, mert különben vége volna az életednek. Mi járatba vagy? Hely, édes öreganyám, nagy a bajom. Nekem nagyon kellene egy csikó, olyan, amelyik sárkány tejet szopott. Te gyerek! De az ördöggel cimborálsz. Dehogy cimborálok, édes öreganyám. Ha én nékem lenne olyan lovam, elszállanék vele, megkeresném a felséges királyom pelikán madarát,
mert az olyan madár édes öreganyám, hogy magát is megfiatalítaná. Nem lenne olyan vén görbe, hanem szép, fiatal menyecske lenne magából. Tetszett a beszéd a vén banyának, hát azt mondta. Hát nekem van, ott van az almafa alá kikötve. De gyerek, de ha az ördöggel cimboráz, egy csúf barangyos békává változtatlak. Nem lesz rá szükség, édes öreganyám, mert ha nem találom meg a perikán madarat, visszahozom a maga csikóját. A legény az almafa alól elkötötte a szép csikót. Simogatta, nézegette, hát látja, hogy minden szőre szín arany. Megszólal a csikó. Édes gazdám, hova repítselek? Édes lovam, az óperenciás tengernek a túlsó partjára kellene nekem menni. Ülj fel, édes gazdám, a hátamra. Felült a legény, a ló meg felemelkedett a magas levegő égbe. Szállott a legénnyel, mint a szélvész, mint a gondolat, vagy még annál is sebesebben. Nem sokára megérkeztek az óperenciás tenger túlsó partjára. Azt mondta a tátos. No, édes gazdám, azt mondom én neked, hogy kérdezősködj mindenkitől, akivel találkozol, hogy nem tudnak-e valamit a pelikán madárról, mert többet ér egy kérdés 100 keresésnél. Máskülönben meg itt van ez a síp. Ha szükséged lenne rám, fúj bele, melletted leszek. Eltette a legény a sípot. Ballagott, ment, mentegélt. Majd az országúton egy 200 éves forma öreg anyókával találkozott össze, aki két botján bicegett. Mondja, édes öreganyám, nem tud valamit egy pelikán madárról? Az a pelikán madár az én országom királyáé, aki azóta is siratja, mióta nyoma veszett. Tudom, fiam, tudom, ott van az a kerek erdő, annak a közepébe egy nagy fa, a galjai majd az eget verik. Ott van az a pelikán madár beszorulva két gaj közé, ott vergődik, kínlódik. Hú, megörült a legény. Ahogy csak bírták a lábai, ment a nagy erdőbe. Leste a fákat, meg is találta a legnagyobbat. De csak búsult, hogy bizt ő arra nem bír felmászni. Leült a fa alá, gondolkodott. Hirtelen eszébe jutott a síp. Elővette, belefújt. Jött is a tátos csikó, mint a szélvész. Leereszkedett. Hívtál, édes gazdám? Hívtalak. Mi baj van? Ezen a fán szenved a pelikán madár, de nem tudok felmászni érte. Na gyorsan a hátamra, édes gazdám, majd a gajat az egyik kezeddel húzd el, a másikkal meg gyorsan kapjál a madárért, hogy el ne röppenjen, tedd a kebeledbe. Jól van, édes lovam. Felrepültek, fel-fel, majdnem a fa tetejére. Ott vergődött a kis pelikán madár két gaj közbe szorulva. A legény elhúzta az egyik ágat, a másik kezével megmarkolta a madarat, gyorsan berakta a kebelébe. No, szállottak vissza a magas levegőjékbe. A pelikán madár, ahogy felmelegedett, megpihent a legény keblében, hozzáfogott olyan szépen énekelni, hogy akik meghallották a hangját, megfiatalodtak. Akiknek gondja, baja volt, bánatja, mind elfelejtette. Így repültek egészen a boszorkány házáig. A boszorkány kiállott az udvarra, a kezét a szem elé tette, úgy nézte, hallgatta, milyen gyönyörűen énekel a madár. A legény meg a tátos lóval kétszer is megpergett körülötte. Csak azon vette észre magát a vén görbe csúnya boszorkány, hogy szép, piros szoknyás menyecske lett belőle. Örömében még táncra is kerekedett. Majd mikor a város szélére ért a legény, bíztatta a madarat. Énekelj, szép pelikán madaram! Énekelj, a városunkban vagyunk! Hozzáfogott a madár énekelni, hogy ég, föld csenged-zenged belé. A népek kicsődültek az utakra, úgy hallgatták. A király is kijött a tornácra,
úgy merezgette a szemét, honnan szól a szép hang. Annak a nagyvárosnak a népe gondtalanul, boldogan, fiatalon él azóta is. A király is megfiatalodott persze, volt öreg király, nincs öreg király. Becsülete lett a legénynek. A király mindjárt nekiadta a lányát és a fele királyságát. Nagy lakodalmat csaptak, és boldogan élnek, ha meg nem haltak.